Copyright penguinaudiobook.com. Jó napot, doktor úr! Itt vagyok a múlt hónapban megbeszélt találkozó miatt. Isten hozott újra. Hogy érzi magát, mióta befejezte az antibiotikumot? Összességében sokkal jobb, de esténként még mindig enyhe köhögés kapok. Ez normális lehet néhány hétig. Száraz a köhögés, vagy felhozol valamit? Többnyire száraz, különösen közvetlenül lefekvés előtt, amikor hűvösebb a szoba. Észrevette légszomjat, amikor felmegy a lépcsőn? Nem, a légzésem normális, és ismét képes vagyok enyhén gyakorolni. Ez nagyon jó jel. Hadd hallgassam a tüdejét, hogy biztos legyek. Természetesen. Vegyek egy mély levegőt? Igen, lassan lélegezzen be a száján keresztül, majd lélegezzen ki. Tisztán hangzik a tüdeje. Ez megkönnyebbülés. Kell még egy mellkasröntgen, mint legutóbb? Csak akkor, ha a köhögés rosszabbodik, vagy ha ismét belázasodik. Tehetek otthon valamit az esti köhögés ellen? Próbáljon ki párásítót a hálószobájában, és melegítse fel a teát mézzel lefekvés előtt. Köszönöm. Foglaljak újabb időpontot, vagy csak akkor, ha a tünetek visszatérnek? Csak ha a tünetek visszatérnek. Ellenkező esetben találkozunk a következő éves ellenőrzésen. Jó napot, doktor úr! Itt vagyok a múlt hónapban megbeszélt találkozó miatt. Isten hozott újra. Hogy érzi magát, mióta befejezte az antibiotikumot? Összességében sokkal jobb, de esténként még mindig enyhe köhögés kapok. Ez normális lehet néhány hétig. Száraz a köhögés, vagy felhozol valamit? Többnyire száraz, különösen közvetlenül lefekvés előtt, amikor hűvösebb a szoba. Észrevette légszomjat, amikor felmegy a lépcsőn? Nem, a légzésem normális, és ismét képes vagyok enyhén gyakorolni. Ez nagyon jó jel. Hadd hallgassam a tüdejét, hogy biztos legyek. Természetesen. Vegyek egy mély levegőt? Igen, lassan lélegezzen be a száján keresztül, majd lélegezzen ki. Tisztán hangzik a tüdeje. Ez megkönnyebbülés. Kell még egy mellkasröntgen, mint legutóbb? Csak akkor, ha a köhögés rosszabbodik, vagy ha ismét belázasodik. Tehetek otthon valamit az esti köhögés ellen? Próbáljon ki párásítót a hálószobájában, és melegítse fel a teát mézzel lefekvés előtt. Köszönöm. Foglaljak újabb időpontot, vagy csak akkor, ha a tünetek visszatérnek? Csak ha a tünetek visszatérnek. Ellenkező esetben találkozunk a következő éves ellenőrzésen. Szia! Azt hiszem,
Megsérült a csuklóm ma reggel az edzőteremben. Sajnálattal hallom. Elmondanád, mi történt? Elestem egy új gyakorlatot kipróbálva, és a kezemre szálltam. 1-től 10-ig terjedő skálán mennyire fájdalmas ez most? Körülbelül 6-os, különösen, ha megpróbálom mozgatni a hüvelykujjamat. Bedagadt a csuklója, vagy észlelt zúzódást? Igen, 1 órán belül elkezdett duzzadni, és most van egy kis zúzódás. Esés után tettél rá jeget? Igen, jég vagy 20 percig, aztán egyenesen idejöttem. Ez volt a helyes dolog. Szeretnék röntgent rendelni a biztonság kedvéért. Meddig tart ez ma? Körülbelül 30 perc a röntgenfelvételre, plusz egy kis idő az orvosnak, hogy elolvassa. Szerintetek elromlott? Képalkotás nélkül nehéz megmondani, de a tünetek akár ficamra, akár kisebb törésre is megfelelhetnek. Van valami, amit addig szedhetek a fájdalomra? Hozok neked egy jégcsomagot, és a röntgen után adhatunk valami enyhe ételt. Szia! Azt hiszem, megsérült a csuklóm ma reggel az edzőteremben. Sajnálattal hallom. Elmondanád, mi történt? Elestem egy új gyakorlatot kipróbálva, és a kezemre szálltam. 1-től 10-ig terjedő skálán mennyire fájdalmas ez most? Körülbelül 6-os, különösen, ha megpróbálom mozgatni a hüvelykujjamat. Bedagadt a csuklója, vagy észlelt zúzódást? Igen, 1 órán belül elkezdett duzzadni, és most van egy kis zúzódás. Esés után tettél rá jeget? Igen, jég vagy 20 percig, aztán egyenesen idejöttem. Ez volt a helyes dolog. Szeretnék röntgent rendelni a biztonság kedvéért. Meddig tart ez ma? Körülbelül 30 perc a röntgenfelvételre, plusz egy kis idő az orvosnak, hogy elolvassa. Szerintetek elromlott? Képalkotás nélkül nehéz megmondani, de a tünetek akár ficamra, akár kisebb törésre is megfelelhetnek. Van valami, amit addig szedhetek a fájdalomra? Hozok neked egy jégcsomagot, és a röntgen után adhatunk valami enyhe ételt. Hello, fáj a fogam. Sajnálom. Melyik fog fáj? A hátsó fog a bal oldalon. Mióta fáj? Tegnap óta, főleg ha hideg vizet iszom. Kérem, üljön le a székre, és nyissa ki a száját. Ez komoly. Látok egy kis üreget, de ma meg tudjuk javítani. Fájni fog. Először elzsibbasztom a területet, így csak nyomást kell éreznie. Hello, fáj a fogam. Sajnálom. Melyik fog fáj? A hátsó fog a bal oldalon. Mióta fáj?
Tegnap óta, főleg ha hideg vizet iszom. Kérem, üljön le a székre, és nyissa ki a száját. Ez komoly. Látok egy kis üreget, de ma meg tudjuk javítani. Fájni fog. Először elzsibbasztom a területet, így csak nyomást kell éreznie.